Üdv mindenkinek! Üdvözlet! A Xnaofun szerver repülős videóját láthassák. Ezzel beszeretném mutatni ezt a gyönyörű szép területet, elég nagy hely, hogy időnkbe fog telni. Ossz. Jobb szárny megsérült, jobb szárny megsérült. Sem vagy, mindjárt megjelenik szó. Világjavítás. Indul, megjavítva. Próbálok bele trükkéket is rakni, ne legyen unalmas a videó. Meg majd a vége fel a stántokat is rakhatnánk bele akár. Nekem jó. Ops, nem jó rájövünk. Na most már Hopp. Mi a? biztos rángódózott, várjál. Diszabla Rám. Téper. Disablegódó. Egy kis csicska. Kikapcsoltam. Én is. Hozzá teleportált. Istenem. Itt egy leszállóhely. Leszálljunk? Tőlem szálljunk. Ez nem jó, Kriszti, ez itt nem jó leszálló hely. Nem itt akarok leszállni. Csak trükközni jöttem. Azt hiszem, hogy itt akarsz leszállni, mert ez itt nagyon rossz leszállóhely. Átfordultunk. Nem van az egyik gyerek az admin házba. Wow, de jó neki. Na, tegyük le a gépet. De tudod, hogy ez nem egy átlagos terület. Na, jó van, le kell rakni a gépet. Kicsit pihenjél is kell. Be lett baggolva. Na, tegyél már le. Várjál, pozíciót várom. Jaj! Javíts csak! Nem vedd bajom. Hallod? Arra fogunk kirepülni. Na, nézzünk szét. Hű, hallod? Át fogom vágni ezt a cient. Átküldi nekem a pénzt, azt az 1 milliót, én meg majd ha nem küldöm át neki a pontjait. Hogy meg fogom szopatni? Mit gondolsz? Szopassam meg? Nem tudom, Érkezett a számlámra 1 millió, úristen! És akkor most mondom meg neki, hogy hát most mégsem küldöm el a pontokat. Jaj, te inkább vízzel. Megjön. Mondd neki még 1 millió, és akkor megkapja a pontokat. Hagyjál már, örülök ennek az 1 milliónak is, hát Krisz, így már van már több mint 2 millió. Ma majdnem egy házat tudok venni. Nekem van a legtöbb pénzem. 84 000. Jó van, bankban azért van 3 millió. Nincs itt semmi zalom. Szerintem gyerünk vissza, repüljünk fel. Hallod, azt mondja, ide van per givest szóra 22,70. Inkább nem, amúgy kösz a pénzt. De hülye. Hogy megszabadtam. És elküldte az 1 milliót, én meg nem küldöttem el neki a pénzt. Úristen, de ideges lesz, mi? Hol a gépünk? A Bigwood. Ja, lekértem egy energiát, ezért eltűnt. Akkor lekérek egy új Bigwood. Ez a szám. Szállj már be! Akarok. Add meg. Hely, most akarok. Állj meg, Kriszti. Na, Futok, rohanok, apa fej, rohanok. Itt van, direkt vagyok. felrobbantom magamat. Figyelj, robbantsd már. Ezt a videót szerinted ki fogja végignézni? Szerintem senki sem. Igaz. Aki végignézi, annak gratulálok. Olyan unalmas, mint a szar, de unalmas. Tudom én, hogy unalmas. Na, menj a faszba. Ez nagyon magas! Túlélted. Itt direkt fel akartak robbantani. Faszom is ki van veled, Bilán. Kösz! De már mit csináljunk? Ez az.
Most nem mondom, hogy kellene. Hát bazd meg, kösz. Most kéne egy jó videó, de mégis hogyan? Istenem, szóval most én honnan szerezek jó vidit? És most... Tépper. Bummanni fog. Jó Nem. van. Jó van, én kifőszállok. Bummanni fog tépper. Nézzek, Krisz, itt van. Itt a VIP help. Tehát, hogy hogyan lehetek VIP. Itt mutatja. Csinálja a szerverről egy videót, aminek meg kell lenni a 350-es nézettségnek. A szerverről. Jó van, na gyere már esőbe. Amit eső, az a szar. Mikor akarod fizetni? Gus. Oh, Stuntok. Beszélt ide a gépet. Megjöttem. Most pedig én vezetek. Biztos nem. De hogy is nem? Menjünk. Majdnem meg garambót láthattam. Anyád! Ezek hogy kerültek? Oh. Na, hát se jelezte őket? Javítsd! Aztán várt. Ez nagyon durva volt! Újra kell már javítani! Úristen, nagyon kemény volt! Megyünk, ez csak pú! Nem tudom, hogy kerültek oda. Lebagzolott. De szálljunk le, azt nézzünk szét. Írja nekem ez a CN! Ilyen csicska vagy? Aha! Inkább javítsd a gépet, a csicska. Milyen szép porfelhőzőző. Mi a tökön volt ez? Mit csináltál, Milán? Ez mi volt? Én semmit! Javítsd már a gépet! Na jó van, főszállunk. Javítva! Elemelés is Mi emelség. ugrik egyet? Jaj! Hát akartam alatta menni, de Úristen! nem jártam volna sikerre. Köztem megpróbálják átmenni? Júj, Kriszti! Hops, eljöttem újból elvinni. Nekem beírt a zöld, hogy mínusz 1, akárhányas. Tényleg? Aha. Na majd akkor most megcsinálom rendesen. Nem eshetek el. Fönt vagyok. Oké. Akkor még egy standot látatok is. Már megyünk is. Már itt sem vagyunk. Már megint írta. Jelen még utána még elmegyek még egy standtól, hogy tudok még egy jó kis helyet. Akkor majd megint meg kell vágnom a videót. De mi ilyességgel minden startnál? Jó, hogy akkor ott a stuntok miatt én kapom az életet, bazd meg. Pont fölbírtam ugratni, szerencse. Na, akkor egy kis vágást láthatnak addig is. Viszlát. Itt is vagyunk. Most akkor még az utcó startot bemutatom. Ami kicsikét agyafurtos. És kész. Furcsa stunt. Csinálok egy pár követ és vége is a videónak. Na viszlát, sziasztok! Szevasztok. Remélem tetszett. Minél többen megnézitek, a Xenon szerveren történt. Na, viszlát!